vagyunk Csíkszeredában, a Kályoni János megyei könyvtárban, és a Gyergyószent Miklósi Kisnéporti Kirén néprajzkutatóval beszélgetünk a legújabb könyvéről, hiszen ma van a könyv bemutatója. Kérem, meséljen a legújabb könyvének eredetéről, honnan jött az ötlete ennek a könyvnek? A könyvnek a címe már kételyeket ébreszt, mert egy olyan szót tartalmaz, amit nem sok ember ismer, Tenéket ostort verecseltem címmel. Hát talán ott kell kezdjem, hogy olyan kézművességet szerető és tudó családban nőttem fel, ahol természetes volt mindent tudni, elvégezni. Ritkán mentünk máshoz, a családban sok minden megoldódott, már ha nem külön szakmai ismereteknek a bevetéséről lett volna szó. Így aztán a szövéstől, a hímzésig, a különféle fonatok készítéséig sok mindent megtanultam a nagyanyáimtól, és amikor a 70-es években elindultam Felsőmaros mentén a keresztszemes kézimunkák gyűjtésével, valamilyen munkálatukat láttam az adatközlőknél, és megtanultam. Tehát addig maradtam ott, vagy visszamentem, amíg ezeket meg tudtam tanulni. Tervem volt, hogy hát a Felsőmarosmenti keresztszemesekből könyv legyen egy maradandó kiadvány arról, ami ezen a vidéken ismeretes. Aztán, ahogy más tájegységekre kerültem, ágazatonként igyekeztem összeszedni azokat a néprajzi értékeket, amik csak így tudnak megmaradni. És készültem sokáig a fonatfélékből is, gyűjtögettem az anyagot, egy kötetre valót összeszedni. Igen ám, de egy olyan dologgal találkoztam, hogy nem tudtam várni, hogy kiteljesedjen a fonatféléknek a gyűjteménye, és önálló kicsi füzetet készítettem ebből. Ásatási jegyzőkönyveket olvasok, robotfordítással. Amikor valami nagyon érdekeset találok, akkor megkérdem a szakembert, és lefordítja nekem. Így bukkantam rá a legelső tojásleletre, ami Krisztus előtt 65 000-ből való, vagy a Tarimi medence, ami Északnyugat Kínában van, lelet anyagára, és ott van egy olyan lelet, ami éppen maradt meg, nem mint a preparált mumiák. Van köztük olyan is, akit luáni szépségnek neveznek, mert hát szempillája, a szembogara színe is látszik 4000 év távlatán, és ebben az egyik halottnak a túlvilági cipelőjére egy 8-ágú verecseléssel volt felerősítve ez a lábbeléje. És mivel én ezt a fonás formát tájainkon láttam, megismertem, és ez egy olyan archaikus kifejezésre hallgat, mint a verecselés, amit hiába keresünk a szótörténeti tárban, néprajzi lexikonban, nem találjuk ige vagy főnév formájában, így, hogy verecseny olyan szerszámoknak a nevében rejtőzik még, amivel valamikor kötelek készültek. Tehát mindenképpen a kötélhez, a fonathoz köze van. És akkor kezdtem jobban utána nézni, hát Gyergyó-medencei viszonylatban sokkal nagyobb az ismertsége ennek a fonatnak. Gyergyó-remetén a 70-es években, amikor én ide jöttem, akkor egyenesen megmosolyogták azt, aki ostort font, és nem verecselt. És ez az ostorfonási technika érdekes módon kikerült Északnyugat-Kína Krisztus előtt 2000-beli sírjaiból. Hát nagyon meglepett, és akkor azt mondtam, hogy ezt föltétlenül meg kell írni. Az előző munkáihoz képest, az előző könyveihez képest, ez a munka mivel volt másabb, hogyan látja? Van olyan természetű könyvem, a tojásos, az őstojástól húsvétig, az egy sokkal régebbi múltra visszatekint, egy Krisztus előtt 65 000-től 50 000-ig terjedő időszakból származnak olyan strucctojás héjak, amik festve és karcolva voltak, és a tojás mítikus rituálékhoz kapcsolódó szerepét mindenképpen bizonyítja. Új az, hogy nem tudtam várni vele, amíg kikerekedik. A tojásos könyvben például 30 évet ültem, úgymond, a fűrészelt anyanyelv 42 évet igényelt, amíg minden adat úgy jött össze, hogy kiadvány legyen belőle.
ennél úgy az életnek a forgandósága, a feladatoknak a parancsa egyszerűen azt eredményezte, hogy ne várjak tovább, ezt most meg kell írni. A továbbiakban, a jövőre nézve biztosan vannak még olyan összefüggések, amiket ön feltárna ilyesfajta mindafonatokkal. Van elképzelése, hogy ez a munka után mihez fogna még? Pályázatot tettünk le, még nem tudom az eredményt, de az időjósló mondókáknak a szépsége, hajdani aktualitása, de mai vonatkozásait is szeretném közzétenni. Azon kívül, mivel textiltechnikus is, szövőnő is, kulturális antropológus is vagyok, néprajzkutató is, hát muszáj a szőtteseknek a kötetét is, a lakástextileknek a kötetét is összehozni. Ha jóisten erőt ad, akkor van még néhány témám elkezdve. Én megköszönöm a beszélgetést, és további sok sikert kívánok önnek a hagyományőrző munkájáért, amit tesz értünk fiatalokért is, és a jövő generációért, akár Gyergyó térségben, de az egész Hargita megyében.